Következik a második mérkőzés. A kék sarokban 13 győzelemmel, amiből 9-et kiütéssel ért el Chaco tartományából. Fogadják szeretettel Griseldát, a vad nőstény tigris! Csak kemény. Ahogy megbeszéltük. És az ellenfele a piros sarokban 10 mérkőzéssel, 8 győzelemmel és 2 vereséggel. Itt van Manita Lamokából, Esperanza Muñoz! Megérkezett. Torony? Melyik hangár kész a fogadásra? A vétel? Itt az irányító torony beszél. A 4-es hangár szabad a fogadására. Mehet. Ismétlen mehet. Vettem. Ki kell hagyd ezt abba, figyelj rám, valami nem stimmeli. Az ijegység miatt. Mi az, hogy ijegység? Ugyan nem csodálkoznék, ha berezeltél volna, ez egy szörnyeteg. Nem arról van szó, hogy félek tőle, csak fáj a kezem. Ez a szörnyeteg dolog csak átszom, mozogj körülötte, fáraszt ki és meg lesz, bíz benne. Jó, ha megüt a bal kezével, akkor nekem annyi. Gondolj csak az esküvőhöz szükséges pénzre, ennyi az egész. Laki az én monitám, ki az? Én. Erről van szó. Fáj. Nem vagy, csak öld meg üst ki, hallod? El a kezekkel, emeld fel, védekezz! Öld meg, üst ki, bonitá! Meg tudod csinálni! Üss egy jobb forgó! Tudják, hogy jövök? Hát remélem nem, mert kár lenne a jó poénért. Szia, Martin! Édesanyád? Jól van, üdvözletét küldi. Nyakkendő? Nem, köszönöm. Vezethetek? Nem arról van szó, hogy... Fél! Falfehér lett, ismerem. 20 perc múlva kezdődik a megbeszélés. Akarsz a jeeppel menni? Nem, maradok, csak itt szétülök. Semmi baj, folytasd! Vigyázz, Monita! Nézd a fejed, tedd fel a kezedet! A sarokban! Ott? Ez az nem történt semmi, jól van, ügyes vagy! Gyerünk, minden bele mindent! Jól van, akkor beszéljük át, hogy mit kell csinálnia a megbeszélés alatt. Ne hozza be a szendvicseket addig, amíg nem végeztünk, jó? És vizes ruhát kell rájuk tenni, hogy ne száradjanak ki magának. Nem mondta ezt a nagymamája? Az italok meg lájtosak legyenek. Light. Rendben. Nem, persze, így Jövő legyen. héten Ez már a jegyezzenek. hajón Uruguayba szállítok. Jaj, nagyszerű. Kérek egy kávét az irodámba. Nem viszkit, inkább viszkit kérek. Viszkit. Jó reggelt. Jó reggelt. Jó reggelt. Kész van a terem? Igen, Iriár, te készen áll, bocsánat. Van valami hír az unokatestvéremről?
Még úton van, jó messzire innen. Ó, szerencsére. Mármint elég szerencsés a fickó, nem? A tengerparton van, a lányok a stíroli, míg mi húzzuk az igát, nem? Kesszáda csoport, jó reggelt! Előre, így előre! Most, gyerünk! Jaj, nem mondja, figyelj! Gyerünk, sorozd meg! Jaj, nem! 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rendben van? Bocs! Iriarte sosem csinálna ilyet egyedül. Valaki támogatja. Iriarte képes ilyenre, mert annyira hülye szegény. Hé! Lassíts! Vigyázz! Ja! Hihetsz nekem? Az apám mindig mondta, hogy résen kell lenni az üzletben, különben kilopják a szemedet. Kelj fel! 1, 2, 3, Kelj 4, már fel! 5. Jól van, folytatja. Bocs! Soros neki néz! A sarokba! Jaj, ne! 1, Kelj fel, ne hagyd cserbe! 2, 3, 4, 5, Jaj, Hat. kelj már fel! Kelj fel! Judita, ne hagyd cserben! 8, 9, 10. Vége! De csak ügyes! Nagy voltál! Nyugi! Szép vagy! Leparkolnád? Nem védted magad a kezeddel, én nem ezt tanítottam Nem neked! tudtam használni a jobb kezemet, mégis mit vártál? Hátráltál! Hátrált meg! Bizony te! Mi folyik itt? Elegem van a fiából, nem fogom ölni! Kit fogsz te megölni? Marita, kérlek szépen, nézd, mit csináltál, jól kiütötted, Kike, édesem, mit tett veled, mutasd, hadd nézzem, életem, hadd nézzem. Igen. Jó reggelt. Jó reggelt. Isten hozott, Mártin, jó Az ajándékot reggelt. később Nem kellett volna, édes vagy. Minden kész? Igen, mindenki az irodában van, éppen egyezkednek. Menjünk. Nekem minden megfelel. Öröm. Ha gondolják, írjuk alá. Jó reggelt. Micsoda meglepetés. Igen. Azért utaztam annyit, hogy ide érjek erre a megbeszélésre. Mi az üzlet? Éppen egyességet kötünk a Retiro Nortéval, tudod? Te tévedsz, nem kötünk semmilyen egyességet. Uraim, bocsánat ezért a kellemetlenséget, de egy kis időre ezt a megbeszélést felfüggesztjük. Merci, Miszker. Uraim, erre várjunk legyenek egy szívesek. Mit mondja Krisztiáni úrnak? Mondja meg neki, hogy nem vagyok hajlandó többet fizetni azért a földért. Értem. Viszlát. Kövessenek. A csajt kellett volna így megütnöd. Igen, de inkább nálad próbálkoztam. Nem jó a hozzáállásom. Tényleg? Igen. Lehet, hogy nem jól állok hozzá, vagy csak elegem van abból, hogy nem figyelsz rám, és arra, hogy azt mondtam, hogy fáj a kezem. Mi baja van a kezednek? Semmi, csak hazudik, anya. Mi az, hogy hazudik? Ha azt mondja, hogy fáj neki, akkor fáj neki. Mondok neked valamit, anya. Ha valaki nem bízik magában, akkor soha nem is fog nyerni a boxban. Aj, nem jön le. Igazad van.
De melletted biztos, hogy nem leszek győztes. Most elégedett vagy? Boldog vagy? Miért csinálod ezt? Egyfolytában piszkálod, nézd meg, mit tettél! Jaj, Istenem, hogy a fenében is van ez. Ne is törődj vele. Hagyd a fenébe, jó? Ne sírj. Ez csak egy ártatlan vita. Nem, ez nem csak egy vita. Abba hagyom a boxolást. A fiaddal még a kocsmába sem megyek. Végeztünk. Ne szórakozz, menjünk már! Csinálj, amit akarsz, én elmegyek egy orvoshoz. Fájdalomcsillapítóra van szükségem. Elkísérlek, édesem. Várj, ezt nem tudom levenni. Bocsánat, Martin, de nem egészen értem. Mit is? Felhatalmaztál arra, hogy kössem meg az üzletet, ha találok egy olyan földet, ami érdekes lehet. Jó áron. Ezek a mai piaci árak, Martin. Csak te éppen külföldön voltál. Egy jó ideig. Ne hazudj nekem. Elnézést. Nézd csak. Ennyit fizettek egy ehhez hasonló földért a múlt héten. Erről én nem is tudtam. Pedig tudtál róla. Mert te egyeztél meg erről. Csak át akartál verni. Én nem tennék veled ilyet, Martin, kérlek. Mit kaptál volna? 10? 20? 15. De még beszélhetek ezekkel. Ki vagy rúgva? Nem fogja szétkürtölni, mert őszinte voltál. És ne aggódj a felmondásom miatt, majd én megírom. Szia! Szia. Tito! Szia! Szia, innék egy kis mátét, jó napot! Jó Az én csinálok egyet. Olyan halok, siess! Mit tart mindig olyan sokáig kinyitni a szalakatot? Nyugi már! Siess már, anya, mit bénázol? Ne kiabálj velem, mások is vannak itt. Ó, azt hittem a Buckingham palotában vagyunk. Jaj! Talán az anyádat hibáztatod azért, mert ilyen helyen. Most jön a második menet, hagyjátok már abba, menjél be, Monita. Veszek neked mátét, jobb lesz, hogy elmegyek innen. Ne rugdoss engem, jó? Ne csináld Akarsz ezt! még egyet? Fel akarsz idegesíteni? Miért akarod abba hagyni a boxolás 3 hónapra? A kezed miatt? Te Hallottad, bolond mit vagy? mondott a doki, vagy nem? Ön nem tud Világosan semmit sem. megmondta, hogy ha nem pihentetem a kezemet, akkor még integetni se fogok Mivel vele. fogunk élni, ha? Mert ha nincs box, akkor üres a házikassa, és ha üres a kassa, akkor nincs étel. Hagyd abba, Kike, keresek munkát. És mégis mit csinálnál? Akármit. Igen. Jegyzetelek, igen. WC papírt árulnék. WC papírt árulni? Ne nevettes, mit csinálnál még, na? Cserélhetném az átállakat. Hát az nem egy jó munka, mi van még, ha? Tuppereznék. Mi ez a tupper? Te nem tudsz semmit sem. Tupperver. Ja, tupperver, inkább legyél örömlány a híd alatt, mint turká. Ez nagyon jó ötlet, nem rossz? Mi van abban, ha örömlány leszek? Csak tudd, hogy egy petákot sem kapsz abból, amit örömlányként keresnék. Mielőtt azt mondanád, hogy teljesen kiszipolyozlak, vagy kihasznállak igen, téged, vagy igen. azt, hogy strici vagyok, én inkább elmegyek inni a fiúkkal. Na, szia! Neked elment az összes eszed. Egy nap nem látsz majd semmit a hasadtól. Ahogy apám is mondta, nem rövidítenek. Tévedtem? Hibátlan, tökéletes volt, hadd öleljelek meg, oly rég nem láttalak, Isten hozott. Figyelj csak, olvastad a szerződést? Igen, írjál, te tegnap átküldött nekem egy másolatot, azt mondta, hogy te beleegyeztél, úgyhogy... Nem lepődtél meg azon, mennyi pénzről volt? Dehogy nem, iszonyúan nagy összeg Akkor volt miért az. nem hívtál? Azt hittem, ezt már lebeszéltétek, nem ez volt az első alkalom, hogy valami a hátam mögött történik. Ebben az esetben nem maradhatnál ki, hiszen Iriárta te beosztottad. Azt hittem, hogy ő foglalkozik ezzel, mert azt mondta, hogy felhívta Martin. Jó. De Akkor azt mondta, hogy te is meglátjuk, talán még beleegyeztél. itt van Ne Iriárta. aggódj, bízd ide, Alfredo. Tisztázhatnánk egy-két Ja, dolgot. Alfredo. Ne, kérlek, hívd fel, kérd meg, hogy jöjjön ide, és mondja el neked, mert nem Elég. akarom, hogy kételkedj. Letennéd? Szia, édesem. Miért a titkárnőtől kell megtudnom, hogy visszajöttél Buenos Airesbe? Jaj, drágám, kérlek, ne haragudj, sajnálom, elfoglalt voltam. Már hívni akartalak. Jól vagy, édesem? Fáradt vagyok, de alig várom, hogy lássalak. Ja, én is alig várom már, hogy lássalak. Monita? Amikor a bárban voltam, és éppen akartam kérni egy sört, a te szavaid jutottak az... Szóval mi az, hogy nem fogok semmit sem látni a hasamtól?
Azt akarod, hogy rajzoljak neked egy ábrát, hogy lealázzalak a sárga földig? Ne, azt már nem. Akkor? Nem vagy valami kedves velem, a barátnő vagy, és már hónapok óta nem Ha így szeretkeztünk. viselkedsz tovább, nem is csinálunk ilyet többet. Csúnyán bánsz velem. Nemrég ütöttek ki, úgyhogy bocs, ha nem vagyok romantikus hangulatban. Tudod, milyen nap van ma? Amikor kaptam egy nagy sallert. Más. Ma 9 éve vagyunk együtt. Kilenc éve? Igen. Ünnepelhetnénk. Ígyunk egy sört. Fáj a kezem, Kike. Te csak menj. És növeszd tovább a hasadat. Amúgy én szeretem, mert jó párnának. Boldog évfordulót. Neked is. Kilenc év. Most meg mit akarsz? Tudni akarom, hogy lesz tovább. Mégis mit tehetnék? Azt hittem, az unokatestvérem külföldön van. De visszajött. És nem akarom egyedül elvinni a balhét. Hát, az üzlet kiszámíthatatlan, minden bizonytalan, és előre nem Bizonytalan, látható. mi? Én azt csináltam, amit mondtál, és tudod mit? Akár most felmehetnék, és kitálalhatnék neki Jaj, mindent. ne, kérlek, ne fenyeges. Jól tudod, hogy ki nem állhatod nő. Akkor? Akkor bízz rám mindent. Én rendet teszek. Jövő héten felhívlak, amikor mindent elrendeztem, ha? Most pedig... tűnj el. Yeah. Kér valamit inni? Esetleg üdítőt, vagy Nem, teát? köszönöm, Kimberly. Csak takarítsa ki az irodát. Olyan szagban, mint a repülőn. Alfredo, kérdezget mindenki egyfolytában. Ne kérdezősködjenek, inkább dolgozzanak. Igen, imádom, amikor ilyen rámenős vagy. Köszönöm a hívását. Mármint a munkában. Még valami? Igen, ha valaki Iriátét keresi, akkor mit mondja? Azt, hogy már nem dolgozik itt, hogy kirúgtuk őt. Értem, jól van, még valami. Ez az Amparo lány olyan szerencsétlen. Egyfolytában csak sír. Úgy tűnik, hogy Iriátem azt ígérte neki, hogy elviszi egy szigetre nyaralni, szegény. Csak kihasználta őt, úgy. Össze van omolva. Ez van. Hagyjuk ezeket a részleteket, nem érdekel. Jól van, csak informálni akartalak. Küld el, jó? Meg Nem lesz. akarok több svindlést. Találj valakit, aki megbízható. Jó. Hozzak rá még jeget? Nem, köszönöm. Jól van, mutasd csak. Jaj, már nem is olyan duzzadt. Fáj még? Kicsit. Kicsit, szóval fáj még egy kicsit. Meglátod, jövő héten minden rendben lesz, és akkor újra edzhetsz, meg minden. Meglátod, hogy Ha így Kike lesz. küldött ide, hogy meggyőzz, akkor nagyon megharagszom. Hogy mondhatsz nekem ilyet, Moni? Én csak segíteni akarok neked, nagyon jól tudod. Tudom, és sajnálom. Tudom, sajnálom. Egyébként tudom, hogy mindig neked van igazad. Mindenkinek azt mondom a házban, hogy te vagy nekem a... Mi is vagy nekem? A reménységem vagy. A kedvenc kislányom. Moni, mindig a lányomként kezeltelek téged. Én csak jobb életet akarok. Ah. Neked és Kikének. És annak a nőnek, aki elhagyott gyerekkoromban. Tudom, édesem, tudom, édesem, és így is lesz. Ez biztos. Nyah. Tudod, miért lesz így? Mert nagyon jó természetű, gyönyörű és dolgos lány vagy, aranyból van a szíved. Mi az? Hova mész, Moni? Hova mész most? A fenébe is! Most sántítani fogok. Ki volt az a hülye barom, aki az udvar közepén hagyta ezt az átkozott vödröt? Nem hiszem el, kibicsaklott a lábam. Mi van? Kit nevezel te hülyének? Csajszikám, Tiéd a vödör? Igen, az enyém. Akkor téged nevezlek hülyének. Engem nevezel hülyének? Hát kinek Önkényeskedsz, ha használod a vödröt, ragd is el. Menj, sétálj egyet az utcán, azt úgyis szereted. Fizes! Ne keménykedj! Fizes szépen vissza, amit adtam neked, kérem a pénzemet. Hogy te mekkora tetű vagy. Pont Monita előtt kell követelni a pénzedet, mi? Vissza fogom adni, nyugodj meg. Te is jól tudod, hogy visszaadom, de tudod mikor?
Hát az nem mostanában lesz. Akkor Majd mikor? vársz rá. Amikor igazi emberré válsz. Te disznó. Mi az, hogy disznó? Menj csak, te nagyon híres színésznő! Mit törődsz azzal, hogy mit mond? Én keményen dolgozom, tudod? Már a munkáról van szó, figyelj! Jaj, sajnálom, Monita, igazad van. Nem is kérdeztem, hogy milyen volt a mérkőzésed. Bocsánat. Kimberly! Jogi. Mi van A kezed miatt? Emiatt. Jaj, Monita, úgy sajnálom. Ne sajnáld, kérdezni akarok Jövök valamit. már! Mi van vele? Biztosan óra van a hasában. Csak most jöttem meg, és már kiabál a kajáért. Ez elképesztő. Megőrülök. Jövök már! Kimberly! Mi van? Csak kérdezni akarok valamit a munkádról. Mit akarsz tudni? Ahol te dolgozol, lenne ott nekem is valami munka? Komolyan? Látod, milyen vagy? Hányszor kell még elmondanom ugyanazt? Siess, Nagymama, siess nyugodj már meg! Nem kell bemenned abba a szobába. De nem is volt bent senki. Hallod már? Jól van, látod, most jönnek meg. Menj, gyorsan, csendben maradjál. Imádlak, édes. Jó estét! Ó, hello, Rosszán, hogy van? Szia, Rosszán, hogy vagy? Jó, Akkor hogy újra jó, látom, én Martin. Főztél valamit? Hát persze, a kisasszony már szólt nekem. Akkor jó. De várni kell egy kicsikét. Nem gond. Szia, Tony. Szia, Martin. Hogy vagy? Jó estét. Vissza. Egy perc, és hozom a vacsorát. Jól van. Most te és én. Várj egy kicsit, el kell mesélnem, hogy mi történt, amikor kijöttem Majd a bankból. később elmondod. Nem. Várj, figyelj! Amikor kijöttem, egy riporter jött oda hozzám, Igen? és azt kérdezte, Konstanza, igaz, hogy maga és Martin szakítottak? De mit érdekli ez őt? Istenem! Várj, én azt mondtam, hogy Martin az államokban van, és egy másoddiplomás képzésen vesz részt, és jól meg vagyok. Akkor menjünk a konyhába. Várj, figyelj! Második kérdés. Mikor esküsznek? És én azt mondtam, amikor Martin megérkezik. Ezt mondtad? Jaj, nem te bolond. Nem mondanék ilyet, csak vicceltem veled, nem volt semmi sem. Tudod, mit fogunk most csinálni? Felmegyünk. Vacsora előtt? Előtte és utána is. Hello, unokatesó! Deborah és én éppen iszogatunk, és arra gondoltunk, hogy megkérünk arra, hogy gyere vacsorázz velünk egyet ma este. Már olyan régen dumáltunk, ehetnénk valami mexikói kaját, vagy amit csak akarsz. Én mindent szívesen eszem, jó? Jól van, akkor majd hívj. Kösz. Nagyon Várom a szeretjük! hívásodat. Igen, hívd majd. Nem vette fel. Mondhatok 3 okot? Kontúval van, most jött haza, és ne legyél paranoiás. Az irodai balhé miatt van. Jaj, ne kezd előről. Mondhatok 3 dolgot? Le akartad nyúlni. Rosszul csináltad. Felejtsd el. Alfredo tette ezt akarattal. Ezt csinálta a nagybácsink az apánkkal, ha? Éhes, sosem vették be a jó üzletekbe. Az apánk eljátszott mindent. A teljes örökséget a kaszinóban hagyta. Mítosz, sértések, rágalmak, hazugságok, irigység. Nem tudott kiteljesedni. Rendelhetünk már valamit? Már 3 daiquirit ittam. Ha most nem eszek, akkor nagyon agresszív leszek. Pincér! Igen. Mhm. Szia, haver. Szia. Késő van, nem? Iszunk valamit? Mi az, hogy kigyulladt az autó, és kisegítettek belőle? Ki segített kijönni onnan? Nem tudom, Tánó. Ez egy álom volt. Tudom, hogy mit jelent ez. Olyan sok időt töltöttél versenyzés nélkül, hogy megbolondultál. Mondd meg nekem, mi akadálya van annak, hogy újra versenyezzél, mint régen?
Nem is tudom. Na, amikor az történt Andrával, minden motivációm elszállt, érted? Nincs időm edzeni, sem más csinálni. De ő úgy szerette. Nem szerette. Csak úgy csinált, mintha szeretné, hogy velem legyen. De valójában nagyon félt. Aztán meg a cég, a találkozók sok időt vesznek el. Egészen túl sok a kifogás, Martin. Valami olyat csinálnál, amit szeretsz, főleg, ha jó gép lenne alattad. Ó, Istenem! Látod ezt itt? Aha. Olyan gyors, mint a szél. Ki akarod próbálni? Au! Jaj! Jó! Hello, Nieve! Mi az, Borita? Hány óra? 6:30. Mi van? Ilyen korán kivetett az ágy? Mi van veled? Csendesebben, nem akarom, hogy Kike meghallja. Ne aggódj, berugott tegnap este. Sokáig fog aludni, nem fog semmit sem hallani. Későn jött meg, ugye? Ne aggódj, ismered már. Nyugi, szóval mi a helyzet? Mit akarsz? Kimberly azt mondta, hogy ott, ahol ő dolgozik, lehet, hogy lenne nekem is valami munka. Tényleg? Nézzenek oda, milyen ügyes lány vagy, és milyen munka az? Az egy iroda, nem volt ideje mesélni róla, de azt mondta, hogy legyek jól öltözött, csinos és elegáns. Azt mondta, pret-a-porter. Igen, azt hiszem valahogy így mondják, de nekem nincs elegáns ruhám, és neked sincs. Hát pont ezért jöttem, valamit kitalálhatnál. Hadd gondolkodjak, várjunk csak. Jaj, megvan, szerencsére eszembe jutott valami. Aha. Sajnos szívességet kell kérnem attól a Ribitől. Turkát! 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 Nyisd be az ajtót, Turkát! Halkabban! Mi van? Mi a fenét akartok ilyen korán? Katasztrófa történt? Kigyulladt a ház, vagy mi van? Már, mi nyugalom! van? Nyugi! Azért jöttünk, mert Monitának segítségre van szüksége. Tennél neki egy szívességet, állásinterjúra megy, nincs egy jó cucca sem, csak hozzád fordulhattunk, a környéken csak neked vannak jó cuccaid. Túl korán van, még az agyam még alszik. Milyen ruha kellene neki? Az a fritteres fekete ruha, ami olyan sokszor van rajtad, az nagyon jó lenne, azt hiszem. Tudod melyik? Ja, fekete. Igen, kölcsön adnád neki? Aj, ne. Na? Jó, de csak mert rólad van szó, Monita. Vigyázz rá, mert nagyon szeretem, hallod? Vigyázzok rá, Nyugi, szoktam fürdeni, vagy mi? Jól van, mindjárt hozom. Köszi, Turkán, nagyon köszönjük. Köszi. Mit gondolsz, hogy nem fürdesz? Ígérnek, hogy nem szólsz Kikének. Nem fogok, Nyugi. Azt hiszed, hogy bolond vagyok. Megyek aludni, korán keltettél fel. Jó van, édesem, gyönyörű leszel. Vigyázz magadra. Ne feszüljön, mert az előnytelen. Otra vez. Para los pibes. Qué chica tan bonita, qué chica tan bonita. Lástima que sos muy loquita. Qué chica tan preciosa, qué gata tan hermosa. Di Giorgio autóján dolgozol? És mit szól Juan? Semmi. Ha Alberto megtudja, hogy kölcsön adtad nekem, meg fog ölni. Nem téged öl meg, hanem engem. Figyelj, Martin, kétszer szép lassan körbe mész a pályán, aztán igen, megy, jó? Ne felejtsd el, hogy most csinálták meg a Te motorját. adtad kölcsön. Igen, Jól tudom, van. de már most sajnálom. Hé, Martin. Összetöröd, megöllek. Jól van, indulj. Hú, mekkora hülye vagyok.
Jó reggelt. Jó reggelt, Rosszá, hogy van? Köszönöm, jól. Martin? Nem tudom, hogy hol van, mert amikor megjöttem, már nem volt itt. Hozzak reggelit? Nem, köszönöm, Rosszá, túl késő van. Itt maradtam egész éjszakára, pedig el kellett volna mennem, csak Martin fáradt volt, hogy hazavigyen. Rosszá? Igen? Kérdezhetek valamit? Amikor Martin nem volt itt, keresték őt ismeretlen emberek? Hagytak neki üzenetet? Nem igazán értem a kérdést. Keresték őt lányok? Nem emlékszem. Nem. Sajnálom, hogy ezt kell mondanom, de az ilyen információt csak kizárólag Martinnak árulom el, senki másnak. Akkor ne hozzak magának reggelit? Nem, Rosszá, köszönöm. Elnézést. Menjen. Jó reggelt. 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 Miért van ennyi gyönyörű lány? Semmi, csak új titkárnőt keresünk. Felvesszük mindet? Nyomozok Iriarte ügyében, és minden szál Miguelhez vezet. Szellemeket látsz, Alfredo. Miguel az unokatestvérem. Nem hiszem, hogy képes lenne olyat tenni, ami ártana nekem vagy a cégnek. Ebben nem értünk egyet. Nem. Ezt nem mondhatod. Ő is a családom. Ugyan, ha a családra van szükséged, akkor... Mi? Akkor már itt az ideje, hogy a sajátodon gondolkodj. Mi az anyámra emlékeztetsz? Pedig nem vagyok az anyád, csak aggódom. Én megpróbáltam családot alapítani, ezt jól tudod. Jó, de már 7 éve annak, hogy Andrea... Megpróbáltam túltenni magamat. Igen. Jó reggelt, hogy vagytok ma reggel? Jó reggelt. Jó reggelt. Biztosan elégedett vagy, hogy ennyi lányt megleckéztethetsz. Nincs lecke, az összes operált. Én mondom, egy egész szilikon telefon odakint, a legidősebb van, vagy 35 éves. Mit szeretnél, Mercedes? Igen, Teresa Hill telefonált. Mit mondott? Szörnyűség történt, az ebédlő teteje leomlott. Jaj, ne. Istenem, mi van itt? Nézzétek, ezt nem hiszem el. De legalább a főgerenda még a helyén van. Hé! Ne labdázzatok! Még azt kell, hogy az ablakot is kirúgjátok. Ne, azt a rózsaszint kérlek. Jó, jól van. Laura! Mi az? Gyere! Mi az? Gyere ide! Tessék, fogd, csinálj tovább. Jó. Mi a baj? Nézd, ki jött! Az a nő a bíróságról. Igen. Jó. Próbáld megtudni, hogy mit mond Teresának. Figyelj Kokira. Jó. Bocsánat, hogy ilyen zilált vagyok, de leszakadt a plafon, ez őrület. Nagy a kupi. Valójában fel akartam hívni telefonon, de úgy döntöttem, hogy eljövök személyesen, mert híreim vannak a Fernández gyerekek. Jöjjön, erre mondja, mi az? Úgy tűnik, hogy van egy család. Igen? Miről van szó? A bíró nem választhatja szét a gyerekeket, a múltkori alkalommal már beszéltünk erről. Tudom, Teresa, ebben mindegyet értünk, de ebben akkor is ő dönt. Jó napot, az állás miatt jöttem. A munka miatt. Hello, hogy van? A munkára jelentkezem, Kimberly küldött.
Mi van? Tudod, hová ment Monita? Miért kellene tudnom? Mit akarsz tőlem? Nem találom sehol sem. Hol van, Nézted mondd a meg. szobájában? Ott van? Ott is néztem, és nincs ott. Akkor nem segíthetek, nem vagyok látnok. És mi van, ha örökre elment, akkor mi lesz? Jaj, ugyan Kike, már megint ez a szappanopera, te félsz. Halálra vagy rémülve. Igen, látod? Így kellene akkor is gondolkodnod, hogyha csúnyán bánsz vele, amikor meglikatott Csak szegény. szeretetet adok neki, igen, Jaj, anya. ne nevettes, kisfiam. De hát, hogy ellenem vagy? Hátat fordítasz nekem, anyám! Szóval mindenki töltse ki ezt az űrlapot, osszák szét. Nyomtatott betűvel írjanak, és olvashatóan, ha ez megoldható. Nem lehet itt dohányozni, köszönöm. Ki lesz az első? Én. Jól van, jöjjön velem. A többiek érkezési sorrendben álljanak sorba, és majd mindenkit szólítok. Akkor kezdjük. Jó reggelt kívánok! A titkárnői állásra jelentkezem. Mami! Szia! Szia, örülök, hogy eljöttél. Igen. Igen? Egy csomó lány van itt. Á, ne aggódj, mert ha Mercedesnek nem tetszenek, akkor nem tetszenek senkinek, érted? Aha. És nekem is beszélnem kell Mercedes-tel? Igen, vele kell beszélned, de ha bekeményít, akkor bekeményít, nincs menekvés, akkor véged van. Ha keménykedik velem, akkor kiverem a fogát. Aha. Hogy nézek ki? Nagyon jól, szexi vagy, dögös. Igen. Maradj itt, hogy ne nagyon lássanak. Hozok neked egy űrlapot, amire az adataidat kell felírni. Maradj itt, hogy ne tolakodjanak eléd, jó? Martin, tiszta kosz lett a kabát. Ne aggódj, ahogy a mester is mondta, ezt le kell szedni és újat felhúzni. Igen, és imádkozzunk, hogy nem fog esni, amíg meg nem lesz az Igen, út. igazad. Jaj, Figyelj ide, ne aggódj. Még ma ide küldöm a munkásokat és az anyagot. nem, majd kérek valami adományt a Ilyet nem környékbeliektől. fogsz tenni, nem Teresa. Mi javítjuk meg. Látod, Silvio, milyen nagyszerű szponzorunk van. Csinos. És jó lelkű. Nagyon aranyos. Teresa, beszélnünk kell veled. Talán elnézést, vagy jó reggelt. Mi van veled? Elnézést, beszélnünk kell veled. Most nem lehet, nem érek rá. Nem érdekel, ha nem érsz rá. Megígérted, hogy nem szakítanak szét minket. Mintha flancosak lennének, ez fából van. Tökéletes, köszönöm szépen. Akkor majd értesítjük. Ki a következő? Én vagyok. Jó reggelt! A titkárnői állás miatt vagyok itt, és... Várnia kell egy kicsit, jó? Most maga jön. Én voltam itt előbb. Akkor is várnia kell. Jöjjön be. Hoppá, majdnem leesett. Festett szőke. Nem szeretem, amikor hallgatóztok, és mindennek a tetejében teljesen félreértettétek a dolgot. Nem, nagyon jól értettük. A bíró el akarja vinni innen Koki. Nem erről van szó. De igen, az a nyanya ezt mondta neked. És én meg azt mondtam annak a nyanyának, hogy ma délután találkozni akarok a bíróval, érted? Az a bíró egy cseppet sem törődik velünk. Várj egy kicsit, Hosszé fiam. Senki sem választ szét titeket, megígérem. Most menjetek. Hosszé! Bízz bennem! Ha én ígérek valamit, az úgy is lesz. Te vagy a tanú. Ha nem tartja be. Szia. Szia! Szia. Mi történt velük? Persze, most éppen el vagyok foglalva az interjúkkal. Jó, puszika. Köszönöm, hogy eljött. Majd kiértesítjük. Jól van, ki a következő? Akkor már végeztünk is. Én jövök. Figyeljen, megmondaná, hogy mit keres itt pontosan? Az állásra jelentkezem én is. Baj. De mi a vezetőségnek keresünk egy titkárnőt. És? A vezetőknek. És mi? Maga nem felel meg, édesem. Maga nem olyan külsejű, akire nekünk szükségünk van. Úgyhogy sajnálom, hogy feleslegesen töltötte itt az idejét, de most már elmehet. De még csak be sem engedett engem. Igen, Martin. Hol van Alfredo? Fogorvosnál, mondjad? Mondd meg Estalisnaunak, hogy jöjjön el az árvaházba a brigádjával, és hívd fel Rószát, hogy küldjön tiszta ruhát.
Köszönöm a segítségedet. Nem kell megköszönni. Ja, Istenem, olyan rendes vagy. Ezért hálás lesz az Isten. Mindig az velem. Vannak gazdagabb emberek, de ők nem segítenek. Ez az ő bajuk, nem? Figyelj! Ha szeretettel fordulsz felénk, megháláljuk. Hogy ment Monita? Szörnyen. Hülyének nézett. Mondtam neked, Mona, hogy ő egy boszorkány. De legalább megpróbáltad, ne törj le. Az lesz a legjobb, ha ezt szépen rendszerezi. Nem, semmiért jöttem ide. Mona, hagyd! Akkor mindent megtalálnak. Elnézést! Tudja, van egy kis problémám. Problémája? Mi a baj a külsőmmel? Mit jelent ez? Mi a baj a külsejében? Igen. Azt akarja, hogy elmondjam? Kérem. Szóval a külseje. Mi egy olyan lányt keresünk, aki választékosan és szépen beszél, és elegáns megjelenésű, aki enyhén szólva kifinomultabb, mint maga. Mert maga úgy néz ki, mint egy lotyó. Bocsánat, de vissza kell mennem dolgozni. Hihetetlen. Szóval maga lotyónak nevezett? Nem neveztem lotyónak, csak azt mondtam, úgy néz ki, mint egy lotyó. Nekem annak tűnik, bocsi. Csak hogy tudja? Kölcsönkértem ezt a ruhát valakitől, aki a tévében dolgozik. Értem. Azt hitte, hogy casting van. Ez nevetséges. Megyek dolgozni. Az arra fog nevetségesen kinézni, ha megtisztelkedjek. Kérjen bocsánatot, vagy bedölöm. Kitépem a haját. Kérjen bocsánatot. Engedjenek már el. Szétverem a fejét. Engedjenek. Minden rendben. Nyugalom. Galappál végén. Tiszta őrült. Én sem megbolondult. Én semmit sem csináltam vele. Elment Ango. Alfredo, ez a nő megtámadott és folytogatott. El fogok ájulni. Fogd már meg. Engedjenek már el. Jöjjön már. Engedjen maga. Idióta. Engedjen már. Idióta barom. Teresa! Igen? Tessék, Egy levél? Josétól. Elszöktek. Az őrületbe kergetnek engem. José, megmondod, hová megyünk? Ahol senki sem választhat szét minket. Ó, voltál már ilyen helyen? Szállj fel! Jól vagy? Nem. Szörnyen érzem magam. Segíthetek? Az én hibám. Nem kellett volna idejönnöm. Hová? A Quesadilla csoporthoz, vagy hová. Kivel beszéltél? Egy boszorkánnyal. Mit képzel magáról? Fújt ki. Bemenjünk az esőről? Nem érdekel, ha elázom. Az a kígyó azt mondta, hogy úgy nézek ki, mint egy lotyó. Pedig én nem vagyok az, tudod? Vagy talán
talán úgy nézek ki? Nem, dehogy. Bár nem ilyen ruhát kellene viselned, ha ilyen helyre jössz állásinterjúra. Ez nagyon kirívó, érted? Honnan tudnám, mit kell ide felvenni? Kár volt Turkára hallgatni. Turkára? Ki az a Turkár? Az egyik szomszédunk, aki a tévében dolgozik. Minden színészt ismer. Mivel bántott meg a legjobban? Hogy lotyó vagyok. És ez nem igaz. Mert én őszinte és tiszta vagyok. És ha valaki azt mondja nekem, hogy legyek pontos, akkor az leszek. Soha nem loptam el semmit sem sehonnan. Nem helyes őszintének lenni, és ha a padlót kell mosnom, akkor azt csinálom. Ne bámulj ennyire, tudom, hogy potyognak a könnyeim. Te is itt dolgozol? Itt? A Quesadillánál? A Quesadánál, igen. Akkor biztosan ismered azt a nőt, vagy nem? Igen, ismerem. De nem szólok, ne aggódj. Mi a neved? Esperanza. Mind nevetsz. Elállt az eső. Tényleg. Magyar hangok. Kisvirág, Gáspár András, Holnándor, Antal Olga, Forgács Gábor, Sinkovics Vitai András, Törtei Tünde, Ősi Ildikó, Éjés Mari, Andresz Kati, Dévai Balázs, Glósz Viktor, Varga Zsuzsa, Hamvas Dániel, Talmács Márta, Zsigmond Tamara, Ungvári Zsófia. Magyar szöveg Krajcsi Judit. Hangmérnök Zsebényi Béla. Vágó Kovács Jutka. Gyártásvezető Nagy Zoltán. Szinkronrendező Marton Bernadett. A szinkront az RTL Klub megbízásából a Hangkép szinkroncsoport készítette. Es así que estoy adormecido en el mar de ilusión. Es así que todo vale todo y todo se termina.